Kárpátalján jelenleg a legnagyobb probléma az a szegénység és az infláció. Bementem itt a helyi közértbe és megnéztem, hogy körülbelül milyen áron lehet kapni az alapélelmiszereket. Volt ugyanaz a liszt, amit Magyarországon is lehet kapni. Itt drágában 450-500 forint között mozognak az árak. Annak ellenére, hogy egy 2018-as adat szerint az ukrán átlag jövedelem 77 000 forint volt 2018-ban. Itt mellettem van a Tiszapéterfalvi Református Líceum, ahová több menekült család is érkezett. Ukránok, oroszok, kazákok a határ mellől, és fehér oroszokat is befogadtak. Sok család együtt érkezett, de behívó levelet kaptak az apák, illetve a férfiak, és nekik vissza kellett menni a hadseregbe. Nagyon sokan nem mertek megszólalni, sokan arra azt mondták, hogy lehallgatják a telefonokat, sokan azt mondták, hogy nem tudják, milyen politikai rendszer fog következni, és ezért nem mernek nyilatkozni. Sokan a munkáikra hivatkozva mondták, hogy nem tehetik meg. Мы же украинцы. Мы украинцы, это наша земля. Mi földünk ukrán, és ukránok szeretnének lenni. Мой дедушка был украинский казак, да. Украинский казак. На русском языке, и если нужно было деловодство, какие-то документы на українській мові, я вільно все робила, то есть без проблем. Oroszul beszélnek, de hogyha ilyen ügyintézések ukránul. Ви вже з однієї війни вже врятувались, да, в Київ пішли? Да, так, в Київ. І почалися з нуля. Ми купили квартиру, ми восстановили наш бізнес, роботу, почали по новій, все з нуля. І зараз все опять з нуля. Felköltöztek Kijevben, nem hoztak el semmit, nulláról kezdtek mindent. Csináltak ilyen vállalkozást maguknak, és nulláról kezdték, most megint felépítették, és most újra nulláról kell ezt kezdenie. Отзывчивые, нас приняли как свою семью. Ők mikor ide lejöttek, hogy nem gondolták, hogy a magyarság ilyen közvetlenül fogja őket fogadni, mindent szeretett teljesen, és nem gondolta, hogy politikai, hogy nálunk is, hogy a kisebbséget, hogy problémánk van, hogy nincs joga Ukrajnának is a magyarságot eltörölni, hogy mi ne éljünk magyar, hogy a magyar kultúra megmaradjon nálunk. Nincs joga senkinek ezt elvenni tőlünk. Действительно, как родным нас приняли как свою семью. Мы уже понимаем, что это опасно. И вышли с подвала, собрали, поскидывали, что можно было, в машину, и поехали. 24-én, mikor kitört ez a robbantás, ők lementek a pincébe, 2 napig ott voltak. Aztán csendességebb lett, feljöttek a lakásokba, összeszedték a holmiukat. Elmentek egyszer a Khmelnytszki körzetbe, és aztán lejöttek Munkácsra, csak ott nagyon kicsi a lakás az ismerősnek, és ő segített, hogy hova lehetne őket elhelyezni. Потому что у нее маленький дом, и она уже приняла людей, наших киевлян. A férjed hol van most? Где муж теперь? А мой муж, его призвали в военкомат, и он сейчас пошел служить, защищать Украину. Most kapott behívót, már ide érkeztek, és most elment Ukrajnába védeni az országot. Мы хотим, чтобы наступил мир, чтобы это все закончилось, чтобы российские войска вышли с нашей земли и не трогали. Ők nem akarnak semmit, csak békét Ukrajnában, hogy a gyerekek tanuljanak, munkájuk legyen, és hogy béke legyen az országban. Nincs semmilyen terv. Meg hogy a férjeik, hogy ne bántsák egymást. Военные, хлопцы молодые, чтобы все было хорошо, просто-напросто, чтобы было как раньше. Мы никого не трогали, это они к нам пришли. Körülbelül 5-6 órát kell várni itt Tiszabecsnél a határnál, hogy át lehessen menni a magyar oldalra. Nem nagy a sor, de nagyon lassan halad az átvizsgálások miatt ez az egész folyamat. Ha menekültek átérnek a határon, ami itt van előttem 200 méterre, akkor az ukrán autókat megállítják itt a határőrök. Különböző alapítványok kiszerveztek ide adakozó pontokat, ahol adnak egy csomagot az ukrán autóknak, menekülteknek, ahol házi állat van, oda még macskaételt is betesznek, kutyakaját. Amire szükség van, és ahogy lehet segíteni, az a tartós élelmiszer, konzervek, cukor, tisztasági szerek, betétek, rengeteg pelenka kell, és lényegében kitartás. Így is, hogyha jön egy autó, akkor kap egy csomagot.
Itt az önkéntesek tudnak ukránul, és így akár meg is tudják kérdezni ezt, hogy mire van pontosan szükségük, vagy útbaigazítást is tudnak adni. Most a kirendelt körzeti orvos elvisze a Tiszabecsi iskolába, ahol van egy információs pont, és ott útbaigazítják a menekülteket, és ott beszáll mellém egy nő a gyerekével, és akkor elvileg el tudom őket vinni Budapestre. Utasaimat ide a Népligethez hoztam, Valériát és a fiát, ők Kecskemétre fognak majd tovább utazni, ott már várják a rokonaik, valószínűleg nem térnek vissza Ukrajnába. Általánosságban elmondható, hogy a menekültek sokkos állapotban vagy rémülten érkeznek így a befogadó állomásokra, nagyon tragikus történeteket osztanak meg. Amit talán te tehetsz, és ami nagy segítség lenne most, ahogy körbekérdeztem így az állomásokon, itt a határ mentén, az az, hogy egy fuvarral segíted őket, akár elhozod őket Budapestre, vagy egy másik vidéki városban. Köszönöm, hogy velem voltál, ez volt a Presszó.